Sziasztok! Hoztam egy unboxing videót a Nailed It Story óvoltából, méghozzá a Trendy márkával kapcsolatban. Über cuki ez a plüsmaci, amit kaptam, és a csomagolás is nagyon igényes. Ezért a dobozért pedig egyszerűen oda-vissza vagyok. Láthatjátok, hogy elég vegyesen érkeztek termékek, aminek kifejezetten örülök, főleg, hogy kaptam egy ilyen hatalmas nyomdalemezt is. Már régóta vadászom a tökéletes milky akrilgélre, úgyhogy nagyon kíváncsivá tett, illetve kaptam néhány színt. Ez egy nagyon halovány babás árnyalat, illetve ez a chili, valami csodaszép piros. Nagyon jónak tűnnek már első bontásra is. Kaptam ezen kívül mat fedőlakkot, a nyomdázáshoz egy fekete nyomdalakkot, illetve egy bézgélt. Minden terméknek nagyon szép igényes a csomagolása, valamint kézápoló termékeket, olajat és habot is kaptam, amire szintén nagyon-nagyon kíváncsi vagyok. Ez a sűrűbb zselés család pedig, lehet, hogy véletlen, de Zuzu pont a neve, mint ahogy az egyik macinak, és nagyon szép pasztellárnyalata van. Ezen kívül egy díszítő ecsetet is kaptam, ami nagyon ígéretesnek tűnik, úgyhogy ez az én csomagom, hát nagyon-nagyon kíváncsi vagyok a termékekre. Írd meg, ha te próbáltad már. Ja igen, és ne felejtsd el, hogy Saga és Nails of the Day akciók is vannak a mai naptól a Nailed It Store-on. Csapj le rájuk!